Ugron Zsolna József Attila díjas író nyitja meg az ünnepi könyvhetet Nyíregyházán. Idén a program sorozat második napján, június 10-én pénteken tartják a megnyitót a Korzó előtti téren. Aki nem értesült esetleg arról, hogy Nyíregyházán az ünnepi könyvét június 10-én 14:30-kor megnyílik a Korzó előtti téren, de arra jár vásárolni, korzózni, belebotlik a mi ünnepi könyvhetű sátrunkba, és belepillanthat, belehallgathat a könyvbemutatókba, a közönség találkozókba, és bízom benne, hogy kedvet kap, és él azzal a lehetőséggel, hogy ott a helyszínen ingyen is beiratkozik. Június 7-e és 13-a között lesz ingyenes a beiratkozás, az olvasójeggyel egy éven keresztül kölcsönözhetővé válik a könyvtárban található mintegy 400 000 dokumentum. A hagyományokat folytatva idén is lesz amnestia hét, az otthon ragadt könyvtári könyvekért ilyenkor nem kell fizetni késedelmi díjat. A sajtótájékoztatón elhangzott, a mai digitális korban még fontosabbá válik a könyvtárak küldetése. A nyomtatott könyvek olvasása ugyanis elengedhetetlen része az ember értelmi és érzelmi fejlődésének. A digitális tartalmaknak az olvasása, vagy annak a rövidsége az nem sok pluszt ad az embernek abból a tekintetből, hogy a szókincse, a beszédkészsége az nem biztos, hogy sokat fejlődik, meg azt gondolom, hogy az érzékenysége és az intuíciói sem ugyanolyanok, mint hogyha az ember leül szépen csendben és elolvas egy könyvet vagy egy könyvfolyamot. Úgyhogy azért nagyon fontos, hogy a könyvtár ezt évről évre megcsinálja ezt a könyvhetet és gyermekkönyvhónapot is, mert erre szükség van, és arra is szükség van, hogy a gyerekek szokják meg kiskorukba, hogy könyvtárba kell járni, hogy könyveket kell lapozni, és könyveket kell olvasni. A 93. ünnepi könyvhét és 21. gyermekkönyvnapok nyíregyházi programjai június 9-én kezdődnek. Kovács Judit nyíregyházi író legújabb könyve épp a könyvhétre jelenik majd meg. A kötet bemutatóját a megyei könyvtár kamaratermében tartják csütörtök délután. A szerző írásaiban a 20. század traumatikus eseményeit a kisemberek életén keresztül mutatja be. Ez a negyedik regény lesz, és az előző a Hazátlanoknak a folytatása, a címe a Tátra gyermekei. Egy kísérleti műfajú regény, fogalmazhatok így, nevezetesen, mert meséket, régi elfeledett Tátra meséket és legendákat is tartalmaz. 16-ot szám szerint. Ezek között van nagyon szépséges, vicces, szórakoztató, és vannak nagyon tragikus végűek is. A mesék szerepe ebben a regényben az, hogy segítsék a főhősnek, Lilinek a múltja feldolgozását. És ez nagyon traumatikus, tragikus múlt, hisz a 20. századról beszélünk, pontosabban a háború utáni időkről, amikor kollektív bűnösséggel sújtották a Szepességben, a Tátra alján, a korabeli Csehszlovákiában a magyarokat és a németeket, és elűzték őket szülőföldjükről. A június 9-től 13-áig tartó ünnepi könyvhét és gyermekkönyvnapok az író-olvasó találkozók mellett természetesen a gyermekek számára is tartogat programokat. A Korzó előtti téren kézműves foglalkozás, papírszínház, népi fajátékok várják a kicsiket, péntek délután pedig a Vécsei utcai fiókkönyvtárban zenés, verses előadásra invitálják őket. A szombat idén is a folyóiratoké, hétfőn pedig a már hagyományos zenés-irodalmi utazásra hívják az irodalombarátokat a Vásáros-Naményi Tisza-tanyahajóra.